Sziasztok! Sziasztok és üdvözöllek, utazók és kalandorok! Elérkeztünk hogy mondjam, egy mérföldkőhöz. Azért is csinálom ezt a videót. Meg még pár dologgal is akarlak titeket informálni. Nem olyan sokkal, egy párral. És ne vegyetek olyan dolgokat, hogy abba hagyjam a videózás, vagy ilyesmi. Nem lesz ilyen. Mert szeretem én ezt csinálni. Na, a mérföldkő, amit elértünk, és nagyon is örülök, és köszönöm szépen, de tényleg támogatásotokat. Na nézzük is. Elértük a Youtube-on az 53 kalandorért. Örülök, hogy ennyien csatlakoztatok, de tényleg. Twitchen elértük 12 kalandort. Hűha! Főleg, hogy most már Discordon is meg vagyunk már 8-an. Megáll az eszem. Tényleg, annyira, de annyira örülök. Ezt is mutatjátok, hogy mennyire jó, amit csinálok, hogy esetleg így támogattok ezzel, hogy csatlakoztok a fogadó kalandori hát, ja, mondhatni a fogadóhoz csatlakoztok. Annyira köszönöm, de tényleg. Amik még vannak, hogy sorozat folytatások, vannak játékok, amiket még folytatok. De lassan tényleg úgy van, hogy mindjárt vége. De hát... Minecraft Hardcore, hát az néha-néha veszélyes tud lenni, de hát mégis. Ott van a Rimworld, a kitaszított hadúr. Hát míg a kolonisták élnek, addig nem akarom abba hagyni. Addig küzdeni akarok, hogy mégis a bosszújuk utolérje. Főleg a vírus frakciót. Dungeon Defender. Az lassan sajnos vége, mivel a kampányt már lassan, hát a kampányt letoltuk, még pár boszt megölünk, aztán sajnos már nincs mit azzal játszani, de majd akarunk belőle csinálni egy ilyen nézői, hát ilyen kalandorokkal való játékot, abban meghívni bárkit, hogy akkor együtt csapatni. Space Engineers, hát valahogy még ki kell jutni, el kell, hát megépíti pár dolgot, azért még azzal is haladni. Repo, az is jó lenne, csak össze kell szervezni folyton a csapatot, stb. Hát az még ilyen visszahúzódó lesz. De ja, abból is akarok még. Steel Hunters, hát igen, ahhoz is még hozzá kell nyúlnom, de így is már egy csomó van terben, az is majd kapni fog helyet. Bartender, az sem marad ki a sorból, mert az orosz ágazat még nincs kihúzva, és a többi ágazatot is el akarom kezdeni. Total War Róma 2. Hát a Róma még nincsen világuralom során. Főleg a spártaiak oldalával próbálkozik nyerni, úgyhogy még annak is folytatása van. Projekt Zomboid, a holták támadása. Hát. Igen, az a baj, hogy ez a folytatása van. És már van terve is, úgyhogy még sok mindent kell csinálni benne. Bázist, kicsit furikázunk, kicsit rosszalkodunk benne, hát miért is ne. Magukra csaljuk a sok élő holtat. Ami még lenne, hogy jövőbeli tervek. Igen, ez a sok terv van, ami folytatásban is kéne, hogy legyen, de még nagyon csak függőben vannak. Például az egyik, ahogy mondtam is az előzőben, hogy többféle játék, vagy módos kihívások, hogy mégis izgalmasabb legyen az összes kaland, amit csinálunk. Kalandorokkal való játék, ahogy mondtam, mint a Dungeon Defendernél, és szeretnék egy olyan játékokat, amivel majd együtt játszhatunk. Elég sokat, úgyhogy... A következő a recepciós felvétele. Hát igen, recepciós felvétele. Lassan tudom, jók vagytok a cseten, kedvesek, de kellenek majd recepciósokra is gondolni, úgyhogy akik majd ezt is figyelik, úgyhogy így is,
És köszönöm azoknak, akik a hős kalandoroknak, akik eddig is támogatták munkásságomat, és segítettek is bennem. Úgyhogy még egyszer köszönöm nekik, és remélem továbbra is segítenek nekem. A következő a versenyzés. Igen, ez is tervben van. Jutalmakért, miért is nem? És ez, hát, hogy mondjam, apránként fog ez így előjönni, de igen, van tervben, készülődünk rá, készülődök rá, ha így is lehetne mondani, de ja, erre is izgatott vagyok, hogy ez hogy fog alakulni. Remélem jó fog minden alakulni, mert mégis egy ilyen nagy-nagy-nagy szervezés nem mindig szokott jól sikerülni, de hát pont ettől valahogy izgalmasabb az egész. Sajnos egy lenne ami volt, amit meg akartam úgy nagyjából beszélni veletek. Tényleg, még egyszer mondom. Köszönöm az utazóknak, köszönöm a kalandoroknak, hogy így is lehetne mondani, hogy köszönöm az utazóknak, hogy benéznek legalább pár live-ra, vagy esetleg videót megnéznek. Köszönöm a kalandoroknak, akik csatlakoznak és végigfigyelik munkásságomat. Köszönöm a hős kalandoroknak, akik segítenek nekem, hogy ez a kaland folytatódjon tovább. És köszönöm mindnyájatoknak, hogy itt vagytok és támogattok. Jóban, rosszban. Nekem ez sokat számít. Úgyhogy, hogy is tudnám én jobban kifejteni magamat. Nem vagyok az a nyálas, hízelgős ember, de tényleg. De ez a... Köszönöm, hogy betévedtettek a fogadómba. És remélem, a következő kalandokban is számíthatok rátok. Én Hirox voltam. Sziasztok!